Ez szakszervezeti hurka. Egyszerű, ízletes, és hát a dolgozók lelkivilágát fogja képviselni. Várjatok a kalapot, Erika, állítsd össze be ilyen betyárosra, 20 széttal. Cigányosra. Hogyan? Nem. Csak majd utána Majd lenyoljuk. csak a média kedvéért várja. Lassan is értető. Véres. Meg szürke marhahús van benne. És ez teljesen hagyományosan? Igen, hagyományos ez, hagyományos. Milyen fűszerek kerülnek bele? Ebben van majoránna, bors, só, paprika, hagyma, ezek vannak benne. Májas, kecskesajtos májas hurka lesz egyelőre, most megfőztük a májat és a fejhúst, azt daráljuk le éppen, amit lefejtettünk a csontra. Aztán majd utána jön a többi alapanyag. Meddig kell még mond a húsokat abálni? Az kell, mint a hurkába, nem ám felzabálni. Csípős a délelőtt, de szép napos az idő. A darálóban serceg már a fej, a máj, a tűtő. Legfontosabb, hogy a szívünket rakjuk bele, és olyan lesz, mint az édesanyánk hamuba sült pogácsája, egyszerű, és úgy lesz ízletes, úgy lesz finom, szívvel kell csinálni. Ennyi. Ez a titka. Kérem szépen, van benne majoránna, só, bors, kis csipős paprika, édes paprika, és a rizsa, fejhúsból, máj, minden, ami ilyen apró húsanyag, ilyen, ez a véres hurkában való, ez minden benne van. Jó, a vér az nyersen fog belekerülni, vagy földvér? Hát nyersen fog belekerülni, de nagyon kevés vért szoktuk beletenni, mert az szárazzá teszi a véres hurkát, és ugye jó, van, aki véresen szereti, de mi úgy szeretjük, hogy kevés vér van benne. Ami az pikáns dolog lesz, bent lesz a rétesbe. Rétesbe lesz beletöltve. Kellenek bele a zsíros bőrös részek, el lesz hozva, figyel, mert apád megint részeg. Egy jó kis csapat jött össze, a receptúránkban benne is van, hogy mi szükséges egy jó szakszervezeti hurkához, egy jó csapat, egy erős szakszervezet, ez mind megvan. A többi ízesítés kérdése csak, úgyhogy mindenkinek ajánlom, nagyon finom. Ez közös munka, kérlek szépen, de a főszervező azért Laci barátom, ő lopta a hozzávaló anyagokat, úgyhogy ebben utána álcázott betyár, de amúgy hagyományos magyar hurka. Tehát só, bors, ne bántsd a bajszomat, só, bors, paprika, Hagyma és kellő bátorság. Az utóbbira nagy szükség van. Hát ez a 7. Szernai Hurka Fesztivál, és a megyének ez a gasztronómiában a záró rendezvénye, hiszen ugye mi már ezután már nincs ilyen rendezvény, és hát egyszer rendezzük meg, általában 20-22 csapat szok jelentkezni, és azt kell rólunk tudni, hogy mi tartjuk azt a rekordot, egybetöltött hurkát, amit 583 méter hosszú. Most ugyan készülgetünk egy nagyobb rekordra, mint ugye amikor a sportoló is ugye, hogy nagyobb teljesítményhez tudjon jutni. Tegnap 1,8 kilométert töltöttünk be, úgyhogy szeretnénk még többet, és hogy jusson mindenkinek a finomságból. Ezt saját magam készítettem így külön. De még a koreográfiája is megvan. Ja, volt nagyon kis segítség. Ez meg tök magolajos káposzta. Kóstoljátok meg. Ilyen korban ma ugye kell az. Igen. Hurka reggel, hurka délben, a vér és a rizsa kanyarog a bélben. Ez nem lehet más, csak is a mennyország. Hurka reggel, hurka délben, a máj és a rizsa kanyarog a bélben. Csak friss fehér kenyér kell, meg savanyúság. Asszony, csupa zsír lettél, mikor hozzám bújtál, de nem kapsz csókot, mert láttam, hogy beled fújtál.